Ez lesz az. Szimke, ha? Próbáld középre tenni. Igen, így jó lesz. Azt pedig tedd oda. Mi folyik itt? Semmi. Berendezem a szobánkat. Szimke, vitesd majd ki az ágyat innen, ha megkérhetlek rá. Ki kért erre? Én kértem meg. Özlem, rendezd be a szobát, az új ágy hamarosan itt lesz. Jól van, életem. Mi az? Ó, és ne felejtsük el, cseréld le nekem azokat a lepedőket, kérlek. Neked elment az eszed? Az a szoba Arzué és a tiéd. Özlem fog beköltözni a kisbabával. Gratulálok, tényleg. Mikor lettél te Arzu védőangyala? Amúgy sem teszek semmi rosszat, mert már egyedülálló vagyok. Nem vagy egyedülálló. Akkor mi vagyok? Egy elvált férfi vagy, fiam. Ugyanaz. Azt hittem, megegyeztünk valamiben. Úgy volt, ha megszüli a babát, repül. Megváltoztattam a döntésem. Neked elment a józan eszed. Ez a nő szeretőt tart. Erről már beszéltem bele. A terhesség alatt újra megpróbáljuk. Nekem csak a fiam számít, senki más. Feladom, komolyan feladom. Olyan könnyen az ujja köré tud csavarni, hogy ez hihetetlen. Megérdemlett, fiam, megám. Mire célzol ezzel? Magyarázd el! Most már Arzu oldalán állsz? Ez nem Arzuról szól, te tökfej. Értsd már meg! Ez a nő elárult téged. Vizsgálatot kellett csináltatnunk, hogy tiéd-e a gyerek. Ez nem Arzuról szól, értsd meg! Akkor kiről? Há? Kiről? Ha nem vagy rosszul ettől a nőtől, nem tudom, mit mondhatnék még. Csinálj, amit akarsz. Elváltam egy nőtől, aki nem szeretett. Már évekkel ezelőtt lépnem kellett volna. Özlem nem a barátnő vagy a nejem, csak a gyermekem anyja. Világos? Azt majd meglátjuk, Mahir. Nem hagyom el ezt a házat, amíg meg nem szerzem a Sawyer család nevet magamnak. Ezt nem értem! Komolyan nem értem! Mi az, hogy nem találják meg a lányaimat? Csináljanak valamit! Kérem, nyugodjon meg! Az a férfi elrabolta őket! Miattad van! Minden miattad van, Melisát és Janetet miattad rabolták el! Menj a pokolba! Arzu néni, gyere, ülj le és próbálj megnyugodni. Rohadt életben! Melisa! Janet! Én drága kicsikém! Nem védtelek meg titeket. Nem sikerült. Egy nap talán vezekelni fogok a bűnökért, amiket elkövettem. Uram, a lányaimmal tettél próbára. És ennél nehezebb terhet elképzelni sem tudok. Könyörgök neked. Könyörgök, uram, védd meg őket, és cserébe felajánlom neked az életemet. Semmi többet nem kérek. A lányaim épségéért bármilyen árat örömmel megfizetek. Gyerünk, haladjunk! Itt bekanyarodunk. Gyerünk, gyerünk! Tedd, amit kér! Azt mondtam, itt! Rendben, itt megállunk. Gyerünk! Állítsd le a motort! Szálljatok ki szépen egyesével. Nem akarok semmiféle trükköt. Nem lesz baj. Nem lesz baj. Meg fognak menteni minket, édes Istenem. Egy-kettő. Itt maradsz. Te is gyere. Thank you.
Indulj. Melissa! Rendben. Ne vegyenek észre. A megbeszélt helyen várlak titeket. Igyekezz. Vissza a helyedre! Ott maradsz. Arra megyünk. Süketek vagytok! Mozgás! Hagyjon minket elfutni. Nem velünk van baja, uram. Mostantól mind az ellenségeim vagytok. Szóval ne jártasd a szádat, mert lelőlek. Igyekezzetek. Jobbra fordulunk. Arzu néni. Be fogják mérni a telefonjaikat. Megmentik őket. Ő kaját akarja. Gyerünk, gyerünk, mozogjatok! Fáj a lábam. Maradj csöndben! Azt mondtam, mozogjatok! Janet, jól vagy? Mi történt? A bokám! Jól van, jól van. Állj fel és indulj! Nem látod? Kiment a bokája. Nagyon fáj. Ha tényleg ennyire fáj, teszek egy szívességet, és itt helyben lelőlek. Fel fog állni. Akkor jobb, ha igyekszik. Gyere, támaszkodj rám. Nagyon fáj. Tudom, tudom, de muszáj kibírnod. Gyere, gyere, támaszkodj rám. Élvek. Ne csak bánszorogjatok. Szedjétek a lábatokat! Tarts ki! Én ezt nem értem. Hogy nem találtak semmit? Bízom bennünk. Megtaláljuk őket. Nem lesz semmi bajuk. Kayet Demiröz? Jelenése van a bíróságon. Önvédelem volt. Tanúim is vannak. Megtettük a vallomásunkat. Nyomozó, sikerült bemérnünk a telefonok helyzetét. Hála Istennek! Ez nagyszerű. Küldjetek ki egy csapatot. Értesíts majd engem. Szólj, ha megtalálod őket. Arra megyünk, gyerekek, arra megyünk. Gyere, drágám! Figyeljetek! Ha bármivel próbálkoztok, nem élitek túl. Befelé! Ssss!
ne mozdulj innen. Befelé. A gyerünk. Gyere ide! Igyekezz! Azt mondtam, igyekezz! Janet! Melissa! Várjon, asszonyom! Nem mehet be. Hol vannak a lányaim? Csak egy autót találtunk. Hová tűnhettek? Csak találtak valamit, ami a nyomukra vezethet. Nem nyelhette el őket a föld, biztosul! Kiküldünk egy kutatócsapatot, de az erdőben nehéz lesz megtalálni őket. Mi az, hogy nehéz lesz? Kerítsék elő a lányaimat! Próbálkozni fogunk, de elég nagy a terület. És nem sokára beesteledik. Ne mentegetőzzön! Keressék őket addig, amíg meg nem találják! Hozzák ki onnan a lányaimat! Nézze, biztos úr, ha bármiben tudunk segíteni, számíthat ránk, de sietnünk kell, kérem! Nagyon fáj. Túlélem. Innen nem tudtok megszökni. Szóval azt ajánlom, rendezkedjetek be. Kérlek, várj egy percet. Valamit még el kell intéznem. Mit? Ki kell mennem a mostóba. Nekem is. Nem mi tehetünk róla. Jól van, keljetek fel. Meg kell szöknünk. De... Gyerünk! Gyerünk. Olyanok vagytok, mint két lajhár. Mozgás! Hol a mosdó? Az egész erdő a ti mosdótok. Jó, rendben. Te hova jössz? Jól van, menjetek. Ne menjetek messzire! Oké, ott maradjatok! Melissa, nem tudok futni. Nincs más választásod. Ez egy őrült. Bármelyik percben megölhet minket. Nem láttad a fegyverét? Igen, tudom. De nem bírna a bokám. Ki kell bírnod? Muszáj. Majd én segítek neked. Gyerünk már! Jól van! Sietünk! Könyörgök, muszáj megpróbálnunk. Jól van. Janet, abból az irányból jöttünk. 2 órán belül az autóúton vagyunk. Reméljük, hogy valaki meglát minket és segít nekünk. Rendben, készen állok. Nos. Igyekezzetek! Ti sem akarjátok, hogy oda menjek. Melissa!
Janet! Melissa! A rohadt életbe! Melissa! Melissa! Gyere, tarts ki! Szedd a lábot! Nem bírom tovább, meg kell állnom! Menj, hagyj itt és fuss! Könyörgök, Janet, bírd ki, mindjárt ott vagyunk! Melissa, menj tovább nélkülem, menj és keress segítséget! Velem jössz! Janet! Nem menekülhetek! Jönnöd kell! Kérlek, ne makacskodj, kérlek! Nem tudok, csak fuss! Menj! Melissa! Fuss! Nem menekülhettek! Melissa! Mutasd magad! Fuss! Melissa, kanyargok, mesd magad, fuss, ahogy csak bírsz! Melissa, ha nem bújsz elő, lelövöm a testvéredet! Melissa, kérlek szépen, Melissa, fuss, ahogy csak tudsz! Menj, gyerünk! Esküszöm, hogy fejbe fogom őt lőni! Melissa, háromig számolok! Ha nem jössz elő, a testvéred meghal! Egy! Kettő! Három! Nagyon sajnálom, Csene! Ne lőd le őt! Most visszamegyünk! Találtak valamit? Nézze, asszonyom. Nem sokára besötétedik. Nem szeretnénk elveszíteni a nyomukat, de a sötétben nem tudjuk folytatni a keresést. Ez mit jelentsen? Várjunk ölbetett kézzel? Azt várja tőlünk, hogy ne tegyünk semmit, amíg fel nem kell a nap? Reggelig muszáj várnunk. És még az sem biztos, hogy az erdőben vannak. Ki kell terjesztenünk a keresést? Akkor csinálja, amit kell. Végezzék a munkájukat. Tegyenek meg mindent, ami az erejükből telik, és találják meg őket! Megértett engem! Percről percre nagyobb veszélybe kerülnek, Selim, és maguk nem csinálnak Selim, semmit! Selim, elég! Próbálj megnyugodni! Mi van, ha elkésünk? Ne mondj ilyet! Rendben? Ne mondj ilyet! Nem lesz semmi bajuk. Ha meg akarta volna ölni őket, már halottak lennének. Biztos ez, Arzu néni, ha? Hogy tudsz még mindig bízni abban, hogy az a beteg vadállat nem fogja bántani a lányaidat? Mert tudom, hogy Jihan mit tervez. Nem fogja bántani a lányokat. Nem fogja. Nem teheti. Miért nem menekültél? Meg akart ölni téged. És ha így mindkettőnket megöl, akkor legalább együtt halunk meg. Oké? Okay?
Gyerünk, lányok, nem sokára ott vagyunk a célnál. Hova akar vinni minket? Hamarosan megtudjátok, de a szátok helyett járjanak a lábaitok. Jól volt? Beleléptem valamibe. Most örülsz? Már egyikünk sem tud járni. Igen. Szóval nem tudtok járni? Nem tudunk. Alig bírjuk vonszolni magunkat. Oké. Ha három emberrel nem megy, megpróbáljuk kettővel. Mit csinál? Mi jutott magába? Azt hiszed, ez valami nyomorult játék? Kelj fel! Mit csinál? Rendben. Befejeztem. Még egy panaszszó, és golyót repítek az agyába. Befejeztem. Ígérem, hogy nem szólok többet. Most szólok. Ez volt az utolsó. Induljatok el! Járjon a lábatok, gyerekek! Rendben, már is oda megyek. Mi történt? Kiterjesztették a keresést, de nem találják őket. Nem nyelhette el őket a föld, ott kell lenni. Jobb, ha most oda megyek, Arzu néni. Én is veled megyek. Hol van? Hol van a lányom?
mozgás! Jól van. Itt álljatok meg! Álljatok oda! Gyerünk! A lányomat elrabolták, és csak most szerzek tudomást róla? Mahir, próbálj megnyugodni! Megnyugodni? Nyugodjak meg! A lányomat elrabolták, miért nyugodnék meg? Nem látod, hogy én is össze vagyok törve? És miért rabolták el? Nem tudom. Megint miattad került veszélybe, nincs igazam? Há? Már megint mit csináltál? Mit tettél? Mahir, elég! Mahir bácsi, ezzel nem segítesz a helyzeten. De csak maradj ki ebből! Mi a francot csináltál? Mivel keveredtél? Mahir bácsi, fejezd be! Ebből elég! Miért Arzut hibáztatod? Anya, miről beszélsz? Lányom eltűnt, és csak ez a nő tehet róla! Halvány gőzöd sincs, mi mindent tett meg ez a nő, hogy megmentse a lányait? Mi? Szema. Ne haragudj rám, de ideje, hogy megtudja az igazat. Nem hagyom, hogy tovább hibáztasson téged. Ez meg mit jelentsen? Arzu azért akart hozzámenni Gianhoz, hogy megmentse a lányod életét. Ne csináld, ez fáj! Nem akarsz megölni minket, igaz? Anyánkat akarja, de soha nem fogja megkapni. Feleslegesen próbálkozol. Anyánk sosem lesz együtt veled. Mostantól nem érdekel se az anyátok, se ti. Példát fogok statuálni. Mi? Mindjárt meglátod. Nézd meg jól a testvéred. Ő lesz az első a sorban. Mi a francról beszélsz? Ne beszélj nekem rébuszokban. Hozzád beszélek, te rohadék! Melissa, sikíts! Segítség! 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 Hall valaki! Valaki mentsen meg minket! Mit akarsz tenni? Nem tudom. Tényleg nem tudom. A rendőrség keresi őket. Oda megyek. Nem tudok ölbetett kézzel várni. Én is veled megyek. Vársz valakire? Fel fog hívni. Kénytelen lesz. A többieket letartóztatták? Igen, uram. Akkor nincs mit tenni. Próbálj vigyázni magadra. És mi lesz önnel? Sok erőt kívánok. Köszönjük, Szema asszony. Köszönjük. Meg fogják találni a lányokat. Reméljük. Halló? Most jól figyelj rám. Ha megteszed, amit kérek, elengedem a lányokat. Rendben. Figyelek. Mit szeretnél? Bármit kérsz, megteszem. Arzu? Ki volt az? Van bármi hír a lányokról? Arzu, hova mész? Most megtudod, milyen elveszíteni azt, akit szeretsz. Segítsen már valaki! Segítsenek! Segítség! Valaki hal minket! Valaki segítsen! Meghalunk.
Nem! Fogadd el, Janet, itt a vége. De legalább együtt halunk meg. Ne lopd a szövegemet. Valamit be kell vallanom. Mivel lehet, hogy meghalunk, ezúttal inkább tartsd magadban. Amikor megtudtam, hogy te vagy a nővérem... Melissa, nem akarom hallani. Elindult bennem valami. Utáltam ezt az érzést. Elnyomtam. Nem akartam, hogy a testvérem legyél. Nem akartalak szeretni, ezért magamba folytottam. De úgy tűnik, az érzés erősebb volt, mint én. Mert amikor megláttalak téged Szelimmel az esküvőn, egyszerre fájt, és örültem neked. Nem tudtam, mit érzek irántad. Nem akartalak szeretni, mégis. Fájt a boldogtalanságod. Most már tudom, hogy miért éreztem így. El akartam folytani magamban a szeretetet. De az érzés szépen lassan szétterjedt a testemben. Nagyon sokat jelentesz nekem. Túl fogjuk élni. Hallasz engem, túléljük. Nagyon sajnálom, Janet. Mindent, amit ellened elkövettem. Bocsánatot kérek azért a rengeteg fájdalomért, amit okoztam neked. És megígérem neked, ha innen élve kijutunk, ha túléljük, támogatni fogom, hogy Szelimmel boldogok legyetek. Olyan esküvőt szervezek, hogy leesik az állatok. Senki, de senki nem mondhatja magáról, hogy ártatlan, amíg próbára nem tették. Ma a lelkem utolsó ártatlan darabja is megszűnik létezni. Egy jó anya kérdés nélkül feláldozná magát a gyerekeiért. De milyen anya az, aki más életét is feláldozná értük? Bármit megtennék, hogy magamhoz ölelhessem a lányaimat. Ma megölök egy embert, de megmentek két másikat. Ki fogom állni a próbát. Igazságot tenni. Kétélű fegyver. Nem akartam kezembe venni ezt a fegyvert, de mégis én sújtok le vele. Ez a legnehezebb. Javidan, mi történt? Megvannak a lányok? Most engedtek szabadon, ne aggódj. Megmentem őket. Melissa is túléli, és Janet is túléli. Velem jönnél, ha megkérlek? Természetesen. De hova megyünk? A lányokért. Megtaláltad őket? Hol vannak? Figyelj! Meg kell mentenem a lányaimat. És te segítesz. Mentsük meg őket! Mire várunk még? Ne csak ácsorogjod, gyere! Merissa!
Melissa! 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 Janet! Kicsi, merre vagy? Janet! Melissa! Kicsim! Melissa! Janet! Eddig mindig megbántam, hogy megbocsátottam neked. Persze, magamra voltam dühös, amiért hittem neked. Tudod, legbelül tudtam, hogy csak azért bocsátok meg neked, mert hinni akartam, hogy megváltozhatsz. Főleg miután kiderült, hogy te vagy a kis húgom. Bízni akartam. Bízni akartam benned. Melissa! Azért bocsátottam meg, mert egy család vagyunk. És nem volt más választásom. De ma megváltozott valami. Mindkettőnkben. Régen csak remélni tudtam, hogy nem bántasz. De most egész biztos vagyok benne. Nem fogsz. Mert ma végre testvérek lettünk. Túl jó vagy hozzám. Túl jó vagy. Te is az vagy. Nézd, én két Melissát ismertem meg. Az egyikük el volt veszve, és semmi sem elégítette ki. De ott van a másik, aki itt van. Itt van velem, és osztozik a fájdalmamban. A kis húgom. A testvérem. Elköszöntetek egymástól? Ereszel minket. Dehogy eresztelek. Szerinted viccből kötöztelek meg? Akkor legalább az egyikünket. Igen, és melyik őtöket? Janetet. Melissát. Mivel a szavazás döntetlen lett, mindketten itt maradtok. És amúgy is mindjárt ideérnek. Ki jön ide? Ki jön ide, és miért? Mit mondott pontosan? Mit kért tőle cserébe a lányukért? Javidan, szólalj meg! Javidan, minden alkalommal, amikor így hívsz, rosszul leszek. Nem akarom, hogy bárki Javidannak nevezzen. És a mai naptól fogva senki nem fog így hívni engem. Segíts! Honnan jött elő belőled ez a harag? Hogy honnan jött elő? Komolyan? Mit szólsz ahhoz a 23 évhez, amit a te árnyékodban kellett eltöltenem? Vagy ahhoz, hogy a lányaim életveszélyben vannak? Ne csináld ezt. Erre most nincs időnk. Megmentjük Janetet és Melissát. Soha nem bocsájtok meg, Kaya. Soha nem bocsájtok meg neked. Mert nem érdemelsz bocsánatot. Javidan, mi folyik itt? Ez az utolsó beszélgetésünk. Miért mondta el, hol vannak, ha? Mit akar cserébe? Mit kért tőled? Mit kért tőled, Javidan, mit? Téged. Hogy hozzalak ide, a lányokért cserébe. Ha
akarsz, elmenekülhet. Melissa! Melissa! Janet, itt vagytok! Melissa! Janet! Itt van egy ház. Te arra! Oké. Tiszta! Találtunk valamit! Az a kislányomé. Felismerem. Itt jártak. Arra van a part. Gyertek utánam! Készen állsz? Te maradj itt. Kizárt. Oda megyek veled. Tényleg azt hiszed, hogy Jihan csak úgy elengedi őket? Alkut kötöttünk. Elfogja. Tévedsz. Csak azt akarta elérni, hogy ide jöjjek. Ha meg akart volna ölni, már régen megölt volna. De akkor mit akar tőled? Mindjárt kiderítjük. Ha meg akar engem ölni, akkor állok elébe. És mi van, ha mást akar? Ezért kértelek téged az előbb, hogy maradj itt. Ezt nem értheted. Nála vannak a lányaim. Megígérem neked. Megvédem őket az életem árán is. Kizárt. Nem engedem, hogy egyedül menj oda. Veled megyek. Minden nő ilyen ostoba. Halló? Arzu Sawyer vagyok. Megtaláltam a lányokat. Magyar hangok. Janet, Pánics Lilla. Szelim, Farkas Dénes. Arzu, Kerekes Viktória. Kaja, Törköly Levente. Melissa, Nagy Katica. Orhán, Pap Dániel. Szema, Kocsis Judit. Nilgün, Orosz Anna. Csengiz, Szakács Tibor. Özlem, Kismirág. Mahir, Serez Zoltán. Mukádesz, Tímár Éva. Szuná, Braurita. Beste, Koller Virág. Ömer, Hajdu Tibor. Magyar szöveg, Hanár Burbála és Szatmári Bence. Felvétel, Hégergely és Simon Szabolcs. Hangmérnök, Halas Péter. Vágó, Győrösi Gabriella. Gyártásvezető, Vígvári Ágnes. Szinkronrendező, Nikasz Dániel. A szinkront a TV2 csoport megbízásából a Direct Dub Studios készítette. Produkciós vezető Jávor Barbara.